milyen lelki traumák, történések meghatározóak a szülés körül? Mi történik akkor, ha egy baba korább érkezik, ha traumatizálóak a körülmények, és mit tehet ilyenkor az anya? Milyen segítségre számíthat? Ugye egy születés nagyon vár az édesanyja, édesapa, vár az egész család, de ugyanígy készülődik erre már a magzat is. Ennek vannak fizikai jelei, befordul a szülőcsatornába, elkezd aktívan mozgolódni, megérik arra, hogy megszülessen. Ez a 9 hónap, ez egy olyan idő, amire a lelkünk is fel tud készülni, a testünk is, és erre vagyunk berendezkedve. Mindenki tudja, hogy a terhesség körülbelül ennyi időt vesz igénybe, így készítjük el a babaszobát, így várakozunk. Viszont amikor előbb érkezik egy baba, akkor az nem csak az anyák számára úgymond egy sokkoló élmény, hogy ezt még nem élték át, nem készültek fel rá, a család esetleg nem áll készen, hanem a baba számára is. Egyrészt az idegrendszer élése szempontjából rettentő fontos azért az a 47. Ez nem véletlenül alakult így a természetben. Akár egy kicsivel előbb is érkezik, még akkor is, ha nem koraszülésről beszélünk, az egy érintettséget jelez, hogy az idegrendszer még egészen nem áll készen. Ha ez egy nagyon hirtelen születés, akár egy császármetszéssel, akár valamilyen külső beavatkozással, akkor a babának arra sincs ideje, hogy úgy érkezzen meg a külvilágba, ahogy ennek a természetes útja lenne, és hogy tudjon ehhez adaptálódni. Ezzel párhuzamosan az anyának is egy nagy sokk és trauma. Azért az anyák vágynak a természetes szülésre, ezt erősen képviseli a társadalom, hogy ez egy jó dolog, és fontos, hogy így legyen. És amikor egy anya császármetszéssel szül, vagy valamilyen hirtelen esemény hatására, akkor az az anya számára és a baba számára is traumatikus. És akkor ott vannak ők ketten, akiknek ezzel meg kellene küzdeni, meg egymással meg kellene ismerkedni. Nyilván nehéz a babának megszokni, hogy most hirtelen nincs az a védő, óvó környezet, nincs a magzatvíz, nincs az anya szívhangja olyan közel. Egy császármetszés után nagyon sokszor az anyák meg sem kapják a babákat, mert ugye a fekvés, az indokolt fekvés miatt nem is tudnak róluk úgy gondoskodni, így sokszor elmarad az az intenzív kezdőidőszak. Egyre inkább törekednek a kórházak, hogy legalább az aranyóra, az első együttlét meg legyen az apával vagy az anyával, legyen bőrkontaktus, de erre sincs mindig lehetőség. És amikor ez nincs, akkor a baba azzal az érzéssel érkezik meg ebbe a világba, hogy én ide kicsöppentem, és elveszett a biztonságom, elveszett az a védelem, az a szeretet, ami eddig körülvett. Nem is tudja, hogy hol van, nem tudja, mi történik. A babák már egészen kiskorban, már néhány hónapos magzatkorban tudnak reagálni az anya hangjára, meg tudják különböztetni bárkiétől. És amikor megérkeznek a külvilágba, ott az a sok hang, és nincs anya hangja, nincs anya szíve, nincs anya melege, nincs ott semmi. Ez egy borzasztó nehéz állapot egy kis csecsemőnek, és ezen igazán fontos dolgozni. Egyrészt az anyákat segítve, hogy a saját traumájuk feldolgozása közben el tudjanak kezdeni kötődni. Mi is a kötődés? A kötődés az a szeretet kapcsolat, ami összeköti az anyát a gyermekével, vagy igazából bármennyi embert összeköthet a szeretetben egymással. Mostanában nagyon sok szó esik a kötődő nevelésről. Én azt gondolom, hogy a kötődés az alakul, az nem a nevelés függvénye, hanem azért a kapcsolódási, amit létrehozunk, hogy megöleljük, megsimogatjuk. Nagyon sok testi kontaktus kell egy kis csecsemőnek, hallgatni az anya szívverését, érezni az illatát. Az ölelésre azt mondjuk mi szakemberek, hogy még az intelligenciát is képes növelni, mert az idegrendszeri pályák épülését segíti az anyával való rendszeres fizikai kontaktus. Ugyanide kapcsolódik a szoptatás, hogyha van rá lehetőség és van rá képesség, akkor az egy nagyon-nagyon fontos rítus anya és baba között. Ez olyan, amiben csak ők ketten vannak. Igazán fontos, hogy eközben az anyák ne foglalkozzanak, ha van rá mód mással. Nem ilyenkor telefonálunk, nem ilyenkor rendezzük az egyéb ügyeket, hogy hiszen ő csak eszik, mert ez lehetőséget ad ez az idő arra, hogy akkor igazán együtt legyünk. Sok édesanyja számára és baba számára segít a hordozás, hordozókendőben, különböző hordozó eszközökben, vagy egyszerűen ölben. Vannak édesanyák, akiket segít az, hogy együtt alszanak a pici babákkal.
Azt fontosnak tartom elmondani, hogy bár a babáknak erre valóban van igénye, de ha az anyának ez nem komfortos és nem kényelmes, akkor attól ő maga is feszült lesz, és ha valamit, a feszültséget a babák nagyon hamar megéreznek. Az izmokból, a lélegzetünk ritmusából, inkább ne csináljunk olyat, ami nekünk nem esik jól, és nem jó érzés, mert az nem lesz hiteles. Azzal tudunk legjobban segíteni egy kis csecsemőnek, hogy ezt a világot megszokja, és biztonságban érezze magát, ha mindig hitelesek vagyunk, azt adom, amit adni tudok, és azt szeretettel és jó szívvel adom. Ami fontos talán még a kezdeti időkben, az a fajta összehangolódás, hogy figyeljünk ezeknek a babáknak az igényeire, mert van, aki az éneklést szereti, van, aki a ringatást, van, aki a mesélést, van, aki a cirógatást. Mi sem vagyunk egyformák, ők sem azok. Mindig próbáljunk arra az egy kis lényre figyelni, és az ő igényeire, aki velünk van, és ő meg fog tanítani minket, hogy legyünk jó anyukái.